el lehet mondani szakaszonként, hogy ment tönkre a magyar film. Amire én még emlékszem, és de mondjuk azt, hogy a Grünwaldzki volt az utolsó pillanat, mindegy, hogy tévedett, milyen döntéseket hozott, de mondjuk, hogy utána változott meg olyan szinten például a stúdiórendszer lebontásával a magyar film, és onnantól bátran merem állítani, hogy soha nem látott mélységekbe zuhant. Akár a történelmi film, akármi kapcsán, most nem is érdemes a neveket mondani, de és azt is nyilvánvalóvá vál számomra, hogy egy korosztályt kidobtak az ablakon, mint Putyin, ez a Mundruczó féle generáció. Több lépcső volt, vagy ez egy folyamatos elingoványosodás?